Sziasztok! A Quiz.com közreműködésével itt az első Pop-Up Box Quiz. Itt ül mellettem Benni, aki a legjobb tudása szerint próbál majd válaszolni a feltett kérdéseimre. Kezdhetünk? Na, nyomjuk. Nyomjuk. Na Benni, az első kérdés rögtön az lenne, kis bemelegítésnek, hogy miért választják legtöbben a lapra szerelt verziót vajon? A. Olcsóbb a szállítás. B. Könnyebben mozgatható. C. Akár egy nap alatt összeszerelhető, vagy D. Mindhárom válasz helyes. Vajon? Ez lett volna egyébként a kérdésem, hogy több válasz is lehetséges-e, de én azt mondanám, hogy akkor a D. Wow, igen, mennyi előny, így van, a D a helyes válasz. Ugorhatunk is a következőre, nézzük a másodikat. Hány ember kell egy lapra szerelt konténernek az összeszereléséhez vajon? Van egy A válaszunk, azt mondja, hogy 1. Van B, ami 3-4 ember. A C válasz az, hogy 10, és a D pedig, hogy kell egy hegesztőbrigád, meg egy daru. Nagyon jó a kérdés, én lehet, hogy egyedül is neki mennék. Aha. Jó, azért nem. Én azt mondom, hogy 3-4 emberrel ez talán megoldható. Ez tökéletesen jó válasz, Benni, valóban a B volt, 3-4 emberre megoldható a dolog. Menjünk a következőre, nézzük. Mennyi idő alatt szerelhető össze egy lapra szerelt konténer vajon? A. 15 perc, B. 1 nap, C. 3 hét, vagy D. 2 hónap kell hozzá. Az biztos, hogy nem kell heteket várni, meg szerelgetni erre az egészre. Én azt mondanám, hogy 3-4 emberrel ez szerintem egy nap alatt összehozható. Tökéletes a válasz, a B volt a helyes válasz, 1 nap. Megyünk is tovább, nagyon jó belemelegettél, szerintem menni fog ez. Következő, kell-e beton alapozás a Pop-Up Box konténerhez vajon? Azt mondja az A, hogy igen, a B azt, hogy csak hogyha tóparton építed. C, nem kell. A D pedig csak, hogyha szeretnél még több felesleges költséget magadnak. Ez lehet, hogy beugratós. Igen, ez beugratós lehet. Ha jól tudom, egyébként normál esetben nem kellene neki beton alap, de ott volt egy olyan opció, hogy a tópart esetén kellhet, úgyhogy én a B-t jelölném meg. Hát jó hírem van, mert az első gondolattal már tökéletesen meg is válaszoltad, nem kell. Tehát a tópart az csak egy kis félrevezetés volt, ott sem kell. Így van, félig sikerült, nagyon jó, oké, megyünk tovább. Mit jelent az, hogy moduláris? Ez a következő kérdés. Azt, hogy te döntöd el az ablak és az ajtó helyét. A B, hogy összeépíthető több konténer. C válasz, variálható falak, vagy pedig D, hogy ezek közül mindegyik igaz. Ez is egy becsapós kérdés, nem? Mert elméletileg mindegyik megvalósítható a konténerekből, de én azt mondanám, hogy a moduláris az, amikor többet tudok összeépíteni egybe. Igazából itt is a helyes válasz a D, mindegyik igaz, tehát hogy mindegyik igaz, mindegyik előnnyel jár a moduláris. Jó, mi? Köszönöm, Benni, hogy válaszoltál a kérdésekre, nagyon ügyes voltál, és remélem, hogy ti is élveztétek, és egy kicsit többet megtudtatok a Pop-Up Box konténerekről. Találkozzunk a quiz második részében.